Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Nagyon nagy szeretettel köszöntünk benneteket a multidézős, visszatekintős, igen, kedves János. Időt a röhögésre utána. Ők röhögnek, amíg a felkonfot elmondom, de mi is fogunk eleget. Szóval itt vagyunk újra a kis emlékezős adással, és hát igen, nem tudunk mit mondani, de elővettünk 3 darab részt abból, amikor még nagyon fiatalok voltunk. Érdekes, akkor még a napszemüveget hordtad. Nagyon kellett a pénz. Én látva, nem szereted a napszemüveget? Nem, én látva ezt a fotót, gyerekek, mielőtt belekezdenénk a műsorba, ez volt az első 2012-es új műsor, amikor még ugye a garázsnak a betétje volt a Laptiming, tehát még nem különálló műsor. Miért hagytátok, hogy így nézzek ki? Tehát az ember a barátai, nem baszik ki, könyörgöm, hogy miért nem szóltatok? Te mindig így néztél ki abba a korba, és mi úgyse egyfolytában baszogattunk, hogy miért nézel így ki. Mit csináltam? Baszogattuk. Hoba. De egyébként a külön felhívnám figyelmet az alul szétnyíló ingre, alatta... Pocak-pocok, az finoman a full kamu Louis Vuitton öv kibudjan, és ez a szűk nadrág, tehát valószínűleg azóta is azért nem vagyok eléggé férfias, mert már akkor elszorítottam mindent. Meg ugye az előbb mondtam neked, hogy kb. Az adás idejére voltál ilyen vékony, mert ez az ink soha többet nem ment rád. Tehát, hogy így... De a szemüveg, gyerek, tehát hogy ezt miért engedtétek? Tehát, hogy néz már ki, mint egy légy? Jó, ti se lesztek túl sokkal szebbek. De. Itt elmagyarázom azt, hogy most itten újra fogjuk kezdeni, és itt költöztünk át gyakorlatilag Kakucsra. És akkor még ez a Hír TV-ben ment egyébként. Meglepő módon a felirat alapján, igen. Szintén megváltozott. És ilyen MS rendszámú csapásmérőkkel mentünk, mint például az i30 kombi, de figyeld! De mint a ring, sokkal keskenyebb, és ezért jóval nagyobb feladat elé fogja állítani a pilótáinkat. Igen, jól hallották, mostantól nem egy, hanem 2 versenyző lesz a segítségemre, de hogy kik ők, lássuk. Itt még magázódtál a nézőkkel? Először is engedjétek meg, hogy jönnek Armageddonék, figyeld! Mi az a cipő? Azt kivette föl? Figyeld. Az enyém volt. És ezt hagyta az asszony? Persze. De az egyébként az egy nem Porsche design cipő? Vagy de még az is lehet, volt olyan. Figyeld, az Armageddon srácok. De Edu, nyom már a szöveget alá, tekerd vissza, hogy... Szerintem te is hordod még ezt az ingedet, Jani, nem? Nem hordom, de megvan. Ugye? Edu, jöhet a szöveg hangosan, gyerünk. Nincs mikrofon. Nem baj. De a himnusz megy alatt. Figyeld, mutatom. Vinyus mondta még annó az instrukciókat, hogy nagyon haragudjatok és nézzetek előre a jövőbe, igen. És ezt alulról fölvesszük, és a szomszédoktól kértük kölcsön nagyjából a animációt, hogy fölírjuk, hogy milyen eredményeitek voltak. Nem, igazából aki belegépelte, nem tudta, hogy betűtípus lehet választani. Nem csak a Times New Roman van? Nem, ez az Arial szerintem. Bár lehet valaki jobban ért hozzá. Itt tényleg, itt mondták neked, János, hogy így... Én csak azt csináltam. Tekints a jövőbe? Igen. De figyelj, annyira keresem a jövőt, hogy... Még milyen hajfestéked volt? Azt hagyján ez is. az eredeti. A testébe azt az ívet, azt látod? Igen. Már akkor a kérdőjel fogalmazódott meg benne. Igen. Ez az inged mind a mai napig megvan. Megvan, igen. Ne vedd föl. Kérlek, ne vedd föl. Várjál. Vedd föl BZ-jét. És itt visszaküldték a jövőből. A Hollister reklám. A Hollister reklámarcát 14 évvel ezelőtt is visszaküldték a jövőből. Ez jó van, ez Abercrombie. Egyébként nekem... Hogy haragszik? Oda nézd! Azt a kurva! Figyelj, ez az én szemüvegem volt, az sem biztos. De ez az enyém volt. Ez is kínos, mondjuk az enyémnél nincs lejjebb, ez kétségtelen. Nem, ez azért egy fokkal jobb. Hát csodálatosan néztünk ki. Gyerekek, azért ezek nagy élmények, hát itt bemutatjuk az első autót. Én egész jól tartom magam egyébként. Úgy érzed? Aha. Én így magam... Hál' Istennek itt nincs egy tükör se, úgyhogy... Én így magamra nézve, én ezt nem tudnám elmondani. Egyébként rém kellemetlen, de képzeljétek el, hogy így visszanézegetve most, hogy ugye készültünk ezekre az adásokra, rendesen furcsa, hogy állok. Tehát az elmúlt 10 év annyira már hozzászoktatott az ülőhelyzethez, hogy így kicsit ilyen furi. Csak 9 és
Egyébként múltkor a Lilinek, a lányomnak nagyon szereti a Happy című klippeket, tudod, ugye Igen, volt az igen, a amit csináltuk Pharrell a Williams-es Budapesten. Happy, és ti csináltátok a Budapest, ugye csináltuk a versenypályát, és az nagyon sokszor megy nálunk otthon, és a Budapestet is meg szokta nézni, és akkor abba Táncikálok szokott az látni, Andrásin, hogy te igen. ott táncikálsz, minden, és akkor BZ, de most a BZ-vel mi van? Most mi? Mikor Édes fog szívem. megint állni? Édesem. Úgyhogy rendesen ezt vettem észre, hogy kicsit fura. Na figyeld! A GoPro. Mi az a korabeli GoPro? És Csabánk rajtoltatok. Ez olyan rajz volt, mint én csináltam volna. Egy füstöljön a gumi. Mi az a A fej? nevetésed az hasonló volt már akkor is. De mi az a fej? Hogy mennyire akar? Igen. Nézd meg, nagyon durva. Rendesen egy ilyen Schwarzeneggert érzek a Terminátorból, olyan nézése volt ma akkor is. Ez volt a legelső autó? Ez volt a leges-legelső autó. 432 lóerő, V8, itt magyarázzuk éppen, hogy transponderrel mérünk, mert ma azt se tudtam, azt hittem fotocellával, de nem. Nem, Tehát itt emlékszem. tájékoztatotok róla, hogy nem. Transponderrel mértünk, igen. És itt még ugye bőven csak egy kört megyünk, itt még alig vannak külső kamerák, csak egy-két GoPro, de hát azok is olyan minőségűek. Ja tényleg azt elfelejtettük elmondani, hogy ezt most egy ilyen a bejátszott anyagot azt gagyiba látjátok, az azért van, mert akkor még nem volt más, tehát hogy ez 720. Igen, hát meg ugye akkor ez tévére forgott, ugye Igen. a magázódás is azért van, mert a tévének ez volt az elvárása. Igen. És ugye azt hiszem még 720p-t se fogadtak el tőlünk, tehát azért nem is Full HD-be forgattuk. Igen. Mert igazából olyan rossz Visszabutította a minőség. TV SD-re. Tehát, hogy igen. ennél sokkal rosszabb minőségben ment le a tévébe, tehát hogy Igen, ott olyan pixeles volt, mint az állat. Elképesztő. De nagyon vicces, én imádom. De annyira haragszol az első körre még. Mire át egyébként az indulás neki? Nem tudom, csak úgy. Látni akartad az első időt? Akarom, mit csinál. Azért most már egy picit szélesebben megyünk a pályán, azt Igen. kell, hogy mondjam. Abszolút. És akkor itt ilyen 51-es köröket tudtatok még autókázni eleinte, rögtön utána volt információadás is. Tibi milyen kemény. Tibi alátámasztja az egyik kezét a másikkal, mert olyan nehéz volt még akkor a kamera, hogy 15 perc után már nem bírta tartani, és volt ez a híres Tibi-féle tartás, óriási. Most a leggyorsabb volt, de hát egy ilyen V8-assal most itt elinduljunk, úgyhogy meg se nyikkan. És akkor János. egyébként az még jó ebben, ugye ez csak nekünk ilyen jó dolog, hogy látjuk a régi kollégákat, ugye Sumi, Persze. Ádám volt itt még. Itt még én Ádám is, meg hát Vinyus is, itt még azért is sokszor. Tehát Az első kör. Tehát figyeld, Az első kör. az, hogy most borogat bóját, meg mindent, és hogy azt fogja mondani, mikor visszajön, hogy fölborított egy bóját. Ja, meg arrébb raktál egy teljes gumisort. Tehát, hogy óriási a csávó. Hogy már akkor se bírtad. Van, ami nem változik. Küzdöttem azért, hogy szélesedjen a pálya, mert nagyon be voltak rakva. De az a jobbos kanyar, az neked egy fájdalmas. Nem látsz arra, vagy mi van? Nem, nagyon közel megyek, és általában a bekormányzott kerékkel megcsapom. Igen. Egyébként majd olyan autókat, amivel majd lehet vívni. Tehát azért a fűnyíró meg ilyenek, azzal majd megmutatod, hogy te vagy a gyorsabb. Különben is mindent a nézőért tudod. Ilyen V8-assal így kell elindulni, hát rajtprogram, meg minden. Én is milyen merev kerekkel kormányzok itt még. Igen, de nagyon sokat csúszkáltál egyébként, nagyon vicces. Egyébként én úgy emlékszem, hogy ezzel a kocsival nem volt annyira jó menni. Nem, dülöngélt. Igen. Hát minden kanyar 3 részletből válik. Igen. mindiket még- A bejárat, végig gondoltam. ég túl a közepét, és utána valahogy kéne gyorsítani. 194-en majdnem 4 tizeddel ment jobbat János. Hát az úgyhogy- csak a rajt, mert én nem füstöltem. így van. Na jön a következő, nagy kedvencem. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Lap Timing YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk!
jó Ez az autó az annyi sztori a jó legacy. Sokat változtunk egyébként, itt eltelt egy év, teszem hozzá. Igen. Ez már 2013. Itt már rutinból mentünk. Nézd meg, már elkezdtem őszülni. Igen. És egy ilyen homlokszexuális kabátot sikerült fölvennem valamiért. Igen. De ti rajtatok Figyelj, nagyon ez a szépen látszik. rózsaszíningnél nem sokkal rosszabb. De egyel. Ez egyébként a akkori kis edzőautóm volt, amivel hát ugye János okozott egy kisebb problémát. Nem én okoztam, én nálam jött ki. Tolókerekes váltó, minden egyéb. Teljesen széria, ahogy szoktuk mondani. Elindulni nem lehet vele. Az összes autód ilyen tyúkol volt, mert az a Evo 6 is ilyen... Úgy dülöngél, mint volt. egy ilyen komolyabb részeg a kocsma Hát után, azon a nem? Urván is ezzel edzettél. De te ezt szeretted, majd Romániát meséld el azért vele. Csak várjuk meg az egyenest. Nagy gáz, bim! Bim! De az, hogy ahogy fölnyílt én is... És hogy a stábból senki nem kiborulva van, Igen. hanem mindenki könnyesen röhögi magát a káreseményen. De én nem adtam fel, néztem. János pedig meg nem áll az Isten, senki kedvéért, ő jön. Tibi unottan a háttérbe. Másodikkal előbből lecsavarta, Óriási. egy új motorháztetőnk meg egy szélvédő. Ugye, amit tudjatok a kocsihoz, hogy ott azt hiszem nem úgy GoPro volt, hanem valami AR nevezetű márkának a Igen. kamerája, ami annyira kemény voltatok, hogy Gyakorlatilag a káreseményt azt a TOK csinálta. Igen. De a tető rendesen behorpa. A tetőt ütötte be, és Nagyon utána az durva. volt a nagyobb, azt kijavítani. Egyébként Nem a szomorúan szélvédőt hangzik, de csinálni. hogy ebből látva kicsit megértem a Schumacher esetét, hogy ezek a tokok ennyire erősek, Veszélyesek, hogy meg veszélyesek, hogy ilyet ütött a Hát tok. de azt akartam mondani, hogy az a tok ugye egyrészt szétütötte itt a tetőt, és ugye az volt utána a karosszériásnak a legnagyobb problémája, hogy azt visszahozzák, és ugyanaz a tok, utána elvittük egy rallis forgatásra, és kétszer ráugrattak rally autóval, A hirtelen és a másodikra tört csak el. Tibit figyeld! Figyeld a mondatot. Na, mehettek. Milyen faszra várunk? Óriási volt. János, meséld el, hogy milyen volt a kocsival közlekedni, amikor követtél engem Romániában. Az milyen Sibiu rally volt? Sibiu rally volt, igen, EB. Nagy Seven környékén. Hát nem feltétlen a jó útról híres. És Sumi, aki valahol itt majd feltűnik a felvételeken, Sumival mentünk ketten. Ugye megkaptam a feladatot, hogy míg ő ment a gyorsaságin, addig nekünk a rajtból oda kellett érni a célba, hogy fel tudjuk venni. Ez néha ugye kilométerben több volt, mint a gyorsaságinak a távja. Úgyhogy hát bolondok voltunk tényleg annó. Emlékszem, a leghíresebb sztori az az, hogy ugye több probléma is volt a kocsival. Kielőztem egy sort, Sumi mellettem angódott, majd ilyen nyújtott kanyar volt az egész, az autó leállt menet közben, elkezdtünk 4 kerékkel lefele csúszni a szakadékba, vagy egy ilyen alájúba, majd egyszer csak visszaindult, befejeztem az előzést, és szembe egy rendőr jött, az fel se tűnt odáig, hogy kielőztem úgy a sort, hogy szembe rendőr jött, de azok csak így legyintettek, látták gondolom, mert rajta volt ugye, hogy a rally kísérőautó meg minden, és így jó van, menjenek. De olyan helyekre állandóan mentünk vele, leállt. tehát igen, lágy volt, de hát tényleg olyan burvás útakon mentünk vele, mint a bolond, hogy... És hogy semmisült meg, azt sem tudják a nézők, mert hogy a irodaházunk előtt a Csatárka úton állt, parkolt az út szélén, és egyszer csak hívott egy hétvégi éjszakán a helyi ember, aki ott töltött az éjszakát, a biztonsági őr, hogy hát jöjjek már, mert hát neki mentek a kocsinak. Fölmentem, oda mentem, nem volt meg a hátulja, és egy ilyen fiatal gyerek ott áldigált mellette, már jöttek a rendőrök, meg minden, és elkezdtünk beszélgetni róla, majd a rendőri helyszínen is körülbelül 40. percében derült ki, hogy én egy másik kocsival jöttem, és hogy nem ütköztünk, hanem ez parkolt. Tehát az a rendőr már fölvett mindent, és később derült ki, hogy ja, hogy maga nem ezzel van? Nem, én mással jöttem, ez itt állt. A csávó sötétbe, konkrétan telibe verte a parkolóautót. Tehát ez egy ilyen, nem is nagy kanyar volt, egy viszonylag ennyi hívű kanyar, de a srác Sose tudtuk már többet megcsinálni. úgy kanyarodott be, Ez hogy nem akkor kanyarodott kuka be, lett. úgyhogy a Hát a parkban- hátsó futóművet az belegyűrte gyakorlatilag a kaszniba, úgy eltűnt a hátulja. Hát a hátsó úgy megcsinálta ablakig hátulról, bement minden. igen. Csű. Nagyon fontos információk. Esnek be a szilánkok. Azt mondja János, hogy nagyon jó volt a második kör, csak mondjuk esnek be a szilánkok menet közben. És hát megint a te fejeid, azok a kedvenceim, ahogy mész, és az eleinte ez a ráfeszültség, Hát gyorsan kell menni.
És itt is hallani, hogy esnek be a szilánkok. Ilyen hóestés volt bent, csak üvegből. Jézusom, miket nem műveltünk, úristen. 1000 éve volt ez. Nagyon. Egyébként hosszant irányba is nagyot bólint az autó. Ó, hát ennek mindene puha volt. Igen. De a váltó az világi volt benne Hú, és egyébként. figyeld, ilyen osztott képernyős Pö, fel. hát gazdagok voltunk, hogyne, persze. Azt a... Ilyenkor is... Milyen fejed volt, láttad? Nem. Igen? Tetszett? Nagyon vicces. Nagyon Nem. vicces, a sikámban nagyon tetszik. De ez a komoly tekintet. Azt hogy feszül? Meg lesz. Most megcsinálom szembe a gumit, most megcsinálom. Tuti neki megyek. Na és akkor a harmadik. Hát igen. Vinyus egyik szörnyetege. Már ahogy hozom, az is szépen. Mi van? Kaparsz, te vagy a Schumacher? Milyen jó pólód volt, Jani. Igen. Na, De ez tényleg? cuki. Ezt nem, Milyen nem, szépek nem. vagytok. Itt is 2013-ban vagyunk. Ezzel ugye egy probléma volt ezzel a kocsival, ez egy Pontiac Trans Am 98-ból Vinyus egyik ilyen tuning szekere, ami már a Csabi kör alatt is látszott, hogy hát 500 lóerő, tehát menni megy, csak nem fordul be, meg futómű nincs alatta, és ugye azt előre is közölte velünk Vinyus, hogy azért olyan túl sok fék az nincs rajta. És a probléma az Jani körénél el is érkezett, azt meg is mutatom nektek. Hát szerintem most kibillent az egyensúlyból kicsit, de azért próbálkozik még uralni magát. Igen, mert egyébként minden... Elég sokat tornáztatok egyébként mindketten vele. Elárulom, de csak nektek, hogy ezért mentem először, hogy én bohóckodhassak. Ajjajjajjajjaj. Egy újabb hiba, Köszönjük! és lenéz János, Most nézd meg, állítsd meg. Ott itt ahogy nézek vissza, hogy nem hiszem el, amit látok. Toretto tartásban. Újraindít, nézi, hogy most mi történt. De ugyanúgy, mint a Legacy-nál probléma nincsen, egyébként jön vissza, és az lesz a legviccesebb, hogy el fogja mondani azt, hogy mi történt, és Vinyus büszkén hallgatja a lelátón, hogy egy szar. Igen. Eléggé viharverten indult a laptiming azért. Ennyi hiba, mint az első 2 évben, azért azóta sem volt. Voltak Igen. kalandok. Igen. Igen. Az idő, de hát úgy tűnik, hogy itt még azért kell csiszolni. Nem keveset. Vagy képes normálisat menni? Figyelj, azért Vinyusnak sok autójával mentünk, de hogy melyik volt jó, arra most hirtelen nem emlékszem. Az Z06 a végén jó volt már. Hát csak ez túl erős. Figyelj, itt elmondja, hogy egy csík van. Belenyomtam fékbe, és onnan egy fék. Háttérben Indián megy pályát takarítani. Igen. Igen, itt is blokkolt már. És figyelj, Vinyus fejét. Szereztem, és itt végig látszik, hogy egy fék van itt végig. Jó, akkor megyek vele. És Tibi büszkén, érted? Elmondtuk, hogy egy szar. Édes szívem. Óriási. De utána nem ment annyira rossz időt. Nem, egyébként a végén, amikor lementél második körben, akkor 49 közepe Úgy, hogy volt. nem Tehát lement, fékeztem mert vele. Tibi egyébként azt akarta, hogy 50 alatt legyen, és azt behoztad. Igen. Azt hiszem Csabi valami 50,0 valamit ment, és akkor be tudtunk menni 50 alá, úgyhogy egy izgalmas kis rész volt, úgyhogy hát igen. Egyébként az is furcsa, hogy a rajt után már blokkolt az elején. Persze. És annak már ugye gyanúsnak kellett volna lennie, de Igen. hát én... Igen, már az első kanyarba se tudtál Én befordulni. bőszen nyomtam neki, hogy mi történik itt. Itt nem kívánom azt, hogy pontozzátok se az autókat, se a saját köreiteket, mert ezek szép emlékek, de Inkább vicces, mint jó. Inkább a pörgést pontozzuk, hogy ez egy 9.0. ez egy leszúrt Rittberger Ezek volt. olyan adások, amiket okkal felejtette le az ember. De biztos vagyok benne, hogy most, hogy egy kicsit felevenítettük, szerintem sokan meg akarják majd nézni, mert azért ebben vannak viccek, fönn vannak a csatornán természetesen ezek az adások is, úgyhogy vissza tudjátok nézni még jó kis múltunkat. Nekem nagyon nagy élmény volt egyébként visszanézegetni őket, úgyhogy imádtam. Köszönöm, urak! Jövő héten folytatjuk, jövő héten megint új adást kaptok, és aztán 2 hét múlva jövünk ismétlőssel. Még nem tudom, mi következik, de majd az is nagyon vicces lesz bizonyára, úgyhogy tartsatok akkor is majd velünk, addig megkövessétek a csatornát, Facebook, Insta, YouTube, TikTok. Ott Esetleg vagyunk nézzetek mindenhol. vissza a 10 éves műsorokat. Igen, keressétek azokat a színeket, amik még voltak a hajunkon, mert ez már elmúlt, úgyhogy, és a szemüvegemet bármikor várom vissza, mert borzasztó volt, még mindig nem bírok belenézni a kamerába. Üdv mindenkinek, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha különleges
különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.